Sziasztok! Sziasztok! A gyártó neve Easy? Easy? Easy. Easy E. De egyébként Easy E, mert hogy nem a rapper, de megemlékezünk róla is. Múltkor a podcastban is egy rap bandára utaltam vissza, úgy látszik, hogy most újra élem a gyermekkoromat, de az I ebben az esetben E, tehát elektromos töltő. Ugyanis, erről is már beszéltünk podcastjaink során, hogy az okos otthon terület egyre inkább egybefor az elektromos autózással, és az okos otthon gyártók is egyre inkább egybefornak az elektromos töltőgyártók. Hát igen, modern dolog. Modern dolog az elektromos autó. Na minden esetre van szinergia a kettő között, úgyhogy mi mást is tehettünk volna, mintsem, hogy beleállunk ebbe a flowba, és hozzánk hűen, természetesen nem azonnal valamit kiválasztva, hanem piackutatás, elemzés, tesztelés, kiválasztás útján eljutottunk ehhez a remek gyártóhoz. Norvégia, gyermeke. Easy. Több mint 10 000 töltő teszi a dolgát Norvégiában, ami egy nagyon jó tesztállomás, hogyha valaki elektromos autó töltőt akar teszteltetni velük, mert hát ők járnak az élen elektromos mobilitásban, vagy elektromobilitásban. Vágjunk bele! Mit kell tudni, mitől más az Easy töltője, töltőrobot, ahogy nevezik a terméket, méghozzá ez a Home verzió, 2 változatban érhető el a termék. Nagyon röviden, mitől más ez a töltő, mint más töltők? Hát így néz ki. De durva. Ez egy dolog. A designer töltőkből Dunát lehet rekeszteni, nem ezért választottuk ezt, mert ez jól néz ki. És nem is a csomagolásáért. Nem is a csomagolásáért. Egyébként tudni kell, hogy ez a fedlap, ez cserélhető, és lehet rendelni piros, sárga, kék, szürke, fehér. Törő és környezettudatosnak tűnik, Igen. Szóval nincs az egész gyártó egyébként környezettudatosság jegyében éli életét, meg tervezi termékeit. Na de mit is tud ez a töltő? Alapspecifikációját tekintve ez egy 22 kW maximális töltési teljesítményt AC-n biztosító töltő, Type 2-es csatlakozóval. Mutasd meg. És ami az érdekessége, hogy felhő alapú a dolog. Tehát minden egyes töltőben van egy eSIM, az eSIM-mel felhőszolgáltatáshoz csatlakozik, mind a felhőszolgáltatás, mind pedig az eSIM lifetime benne van az árba. Tehát, price included. Price included, ahogy a jó magyar mondja. És ebből adódóan a lényeg, hogy hálózatba tudnak szerveződni, mert nem csak LTE van rajta, vagy benne, hanem van benne Wi-Fi, van benne Bluetooth, van benne NFC és RFID chip is. Minden létező rádiós cuccot beleraktak, pont úgy, mint a Homiba. Egyébként Homi kompatibilis. Ez a töltők Homia tulajdonképpen. Hát mondhatunk valami ilyesmit is. A lényeg, hogy Homihoz is le lehet tölteni az appot, és onnantól fogva el tudunk kezdeni olyanokkal játszani, hogy mennyit termel a napelemünk, és ahhoz képest mi mennyit akarunk betölteni az autónkba, mert hogy az 1,4 és 22 kW közötti töltési teljesítmény nagyon-nagyon-nagyon sok lépcsőbe tudja álligatni, ergo pontosan arra be tudjuk állítani, hogy ahány mondjuk 1000 wattot vagy 1500 wattot mi exportálunk az elektromos szolgáltatónk felé a házunkból, azt szépen be tudjuk automatizálni, hogy akkor azt mégse tegyük, hanem töltsük annyit a kocsinkba, vagy hogyha ez elkezd növekedni, akkor még többet a kocsiba, ha kezd csökkenni, akkor meg kevesebbet, és szépen tudjuk balanszírozni, és nem visszatölteni. Így teljesen büntetlenül tudunk elektromos autózni zöld áramból. Jó, tehát egyrészt tudja nagyon szépen a teljesítményét állítani. Ami még érdekes benne, hogy ezek a töltők bizony felfűzhetőek, tehát a Home verzió az 3 töltőig bővíthető, tehát otthon várhatóan egy idő után nem csak egy elektromos autótöltőnk lesz, hanem akár 2 is, ez tökéletesen hálózatba tud szerveződni a másodikkal, harmadikkal, de ennek van egy olyan változat, amit úgy hívnak, hogy Charge, tehát nem Home, hanem Charge, és a Charge-ból viszont 101 darabot lehet összeszervezni egy hálózatba, egy biztosíték alá, és mindez úgy működik, hogy le kell regisztrálni egy accountot az Easy applikációban, iOS, Android appokról beszélek, utána hozzá tudjuk adni a töltőnket az accountunkhoz, valamint
hozzá tudunk adni felhasználókat a töltőnkhöz, vagyis hát a rendszerünkhöz, a töltőrendszerünkhöz. Küldhetünk nekik meghívót, ők szintén regisztrálnak az Easy-nél, és onnantól fogva jogosultak a töltő használatára, vagy applikációból indítanak töltést, vagy pedig lehet vásárolni hozzá RFID tegeket, és akkor azzal is tudja magát autentikálni ugye a user. Ez eddig oké. És természetesen, hogyha beállítjuk a töltőnek, hogy teszem azt 3x50 amperünk van, tehát háromfázisú hálózatra csatlakoztatjuk a töltőnket, egyet, vagy kettőt, vagy hármat, vagy 101-et a másik verzió esetén, akkor értelemszerűen a teljesítmény balanszt megoldja úgy a rendszer, hogy nem kell nekünk semmilyen másikféle eszköz, hanem ők szépen lekommunikálják, hogy melyik töltő, mennyi áramot tol éppen adott gépjárműbe, és tudják, mert hogy az applikációba be tudjuk állítani a maximális töltőáramot, amin osztozkodnia kell a töltőnek vagy töltőknek, és így lényegében egy teljesítménybalanszt megvalósít. De ezt még sok más töltő is megcsinálja. Amit viszont nem láttam még máshol, hogy úgynevezett fázisbalanszt is csinál, ami azt jelenti, főleg hibrid autó tulajdonosoknak érdekes ez, de vannak olyan elektromos autók, full elektromos autók, amik szintén csak egy fázisról töltenek, és hogyha megcsináljuk azt, hogy mondjuk 2-3 töltőnk van, mondjuk egy irodában 5-6-8, vagy egy plázába, vagy egy hotelba, akkor meg lehet vele azt csinálni, hogyha rácsatlakozik 3 darab egyfázisú autó, meg 1 darab 3-fázisú, akkor szépen az egyfázisú autókat elosztja a rendszer, és elkezdi a nem használt fázisokra, pontosabban azokra a fázisokra csoportosítani azt a töltési teljesítményt, amik a legkevésbé vannak kihasználva. Ergo nem egy fázison a maximális áramerősség fogja maximálni a mi töltési teljesítményünket, hanem szépen a kihasználatlan kapacitásokat a különböző fázisokról ki tudjuk használni. Tehát egyik funkciója ez, ami miatt megkülönbözteti magát az Easy a többi gyártótól, a másik pedig az előbb említett cloud szolgáltatás, mert hogy ez a cloud szolgáltatás, és innen jön az API is, amivel ugye az otthonunkhoz vagy a Homihoz tud csatlakozni, ez a felhő szolgáltatás, ami ugye ingyenes és vele jár, ez szépen egy kimutatást is tud adni, hogy melyik felhasználó, melyik töltőn, éppen mikor hány kilovattóra áramot pumpált az autójába, így lehetőségünk nyílik egyfajta elszámolásra, hogyha társasházi környezetben vagyunk, vagy akár hotelben vagyunk, vagy akárhogy is, lehetőség van arra, hogy a rendszer kidobja magából azt az adatot, hogy az adott A felhasználó X kilowattórát, a B felhasználó csak X/2 kilowattórát vett fel a hónapban, és így egyfajta elszámolás könnyedén megvalósítható. Ezen kívül van egy harmadik nagyon fontos funkció, amit akkor mutatnék be, hogyha szétkaptuk, mert hát kapjuk szét, ha már unboxing, akkor kapjuk szét rendesen. Ne késsel. Ne késsel, ezt nem kell késsel. De a jó hír az, hogy nem kell késsel, ugyanis ehhez egy célhardvert mellékel a gyártó. Ami egy ilyen kis pecek. A fémpecek. Innen ezt kivesszük, és ezt így felnyitjuk innen, így. Ide beakasztjuk ezt a pöcköt, pontosabban ezt a célszerszámot, megfogjuk alul az eszközt, és egész egyszerűen felhúzzuk. Jó, hát azért... Annyira transzparens a mi csatornánk, hogy így belemondjuk, hogy baromi egyszerű kinyitni, és egyébként baromi egyszerű kinyitni, csak mi nem nyitottuk ki jól, szóval itt van egy ilyen célhardware, azt mindenki láthatta, de nem jó irányba húztuk föl, egész egyszerűen megemeljük, és akkor ki tudjuk pattintani a helyére. Így az, hogy eljutottunk idáig. Ezzel levettük a covert, amiből egyébként ugye több szín létezik. És egyben egy jó hegesztő pajzs is. És mögötte találjuk magát az ajzatot és a töltőt, és itt jön a lényege ennek a dizájnnak, ennek a kialakításnak. Fölfele tolom, lefele tolom. Fölfele tolom. Így van, fölfele tolom, mert ezek az elektródák azok, amik ide beleülnek, és itt szorul bele, és ez a lényeg, hogy ez a töltő valójában csak ekkora, viszont, és itt van még egy installation kit, ezt majd mindjárt kibontjuk, de az egy elég nagy specialitása a terméknek, hogy lehetőségünk van azt megoldani, hogyha egy nagyobb
hálózatot szeretnénk letelepíteni, mondjuk egy szállodának vagy egy társasháznak az alján, akkor meg lehet azt csinálni, hogy a villanyszerelést elvégezzük, tehát a kábelezést előre megcsináljuk, a kábelezés méretezését el tudjuk végezni, annak függvényében, hogy hány parkolóhelyünk van, annak megfelelő vastagságú kábelekkel, azért itt a szakember kell, aki ezt megmondja, hogy pontosan az adott töltőkhöz milyen vastagságú kábelezés kell és hogyan kialakítani. De a lényeg, hogyha megvan a szakértelem, ezt meg tudjuk fizetni, le tudjuk telepítetni, viszont nem kell viszonylag drága töltőkből, mert azért ezek több százezer forintos tételek, nem kell viszonylag drága töltőkből azonnal beruházni minden egyes parkolóhelyre, mert ugye tudjuk, hogy az elektromobilitás hazánkban is ott tart, hogy egy-két pár százaléknyi az autóknak az aránya, de meg lehet azt csinálni, hogy ezeket az ajzatokat meg lehet venni külön, jóval olcsóbban, be lehet kábelezni, tehát a villanyszerelési munkát meg lehet csinálni, a méretezést meg lehet csinálni, és mivel hogy ebben már van egy RFID tag, ezért mi ezt az ajzatot hozzá tudjuk párosítani a mi Easy accountunkhoz. Tehát megoldható az, hogy van mondjuk egy 10 beállós hely, ott mi csak 2 töltőt akarunk kialakítani, veszünk 10 darab olcsó ilyen ajzatot, ezt hálózatba szervezzük, hozzáadjuk a rendszerhez. Tehát a villanyszerelő beköti, és igazándiból ennyi lesz fönn a falon. Pontosabban nem is, mert ennek lesz még egy olyan fedele, ami nem így néz ki, de egy lezárása lesz ennek a dolognak. Gondolom. Így van. Egyébként kábelezését tekintve több opciónk van. Jöhet alulról a kábelezés, de jöhet fölülről is, és azt is meg lehet csinálni a lukak véget, hogy mi tovább is tudjuk fűzni, mert ugye itt több töltőre készülünk. És akkor, hogyha eladták a parkolóhelyet, a felhasználó úgy dönt, hogy ő szeretne elektromos autótöltőt, akkor egész egyszerűen megveszi bele az intelligenciát. Megveszi bele az intelligenciát, és semmi más dolga nincsen, mint hogy leveszi az előbb látott módon ezt a fedőt, és belepattintja. Ezt a terméket pedig beleteszi, és a csatlakoztatás az lényegében abból áll, hogy beilleszti. Föntről lefele, nem? Így, és lehúzza. Így. És innentől fogva, amint ez megtörténik, az RFID tag, ami először arra szolgált, hogy a rendszerünkbe integráljuk az ajzatot, abban a pillanatban találkozik a töltővel, a töltő felismeri, hogy ő egy olyan ajzathoz csatlakozott, ami már egy rendszernek a része, és a korábban beállított 3x400 amper, vagy 3x50 amper, vagy akár mennyi, amennyit a töltők használhatnak, onnantól fogva automatikusan a teljesítmény és fázis balansz az már nem 2, hanem már 3, 4 vagy 5 töltő között oszlik meg. És mindehez már később, a bővítés során nincs szükség kvázi szakemberre, mert csak egy fedőt veszünk le, egy internetről rendelt töltőt pattintunk be, és csukjuk vissza, és az egész rendszer mivel előre konfigurált, előre szerelt, így a bővítés már szakember hiány is megoldható könnyedén. Hát azért kicsit azért küzdeni kell vele, de a lényeg, hogy nagyon jó a koncepció mögötte. Az Installation Kitben semmi extra nincs. Aha, ez ilyen záró, vízzáró. Igen, tehát vannak csavarjaink, amivel fel tudjuk rögzíteni ugye az ajzatot a helyére. Kétféle csavarszett is van. Egyébként ezek rozsdamentes csavarok, tehát láthatóan kültérre kerülhet. Torx kialakítású, nem mondom meg a számát így ránézésre, de 25-ösnél nagyobb. Valamint vannak vízzáró tömszelencéink, abból adódóan, hogy éppen mit kell lezárjunk, mert ugye kültéri telepítés is megoldható vele, meg ugye az átvezetése a kábeleknek is nagyon sok lépcsőben szépen vágható, és akkor tulajdonképpen tényleg nem fog bejutni. De a gyártó azt hozzátette, hogy ez a töltő, ha nem is tesszük ezt bele, ettől függetlenül teljesen védett az esőtől, mert úgy vannak kialakítva benne a csatornák, hogy ha ide bele is öntjük a vizet, akkor sem lesz zárlatos, mert úgy vezeti el az áramot alul, itt ezekben úgy vezeti el a vizet alul, hogy ki tudja magából engedni, ami belemegy, és a legfontosabb rész az pedig szigetelt fog maradni. Jó, még egy apróság, itt van egy log, de ez a legtöbb helyen már azért benne van. Megcsinálhatjuk azt is, hogyha nem szeretünk a kábelekkel bajlódni, a töltőkábelekkel, hogy a töltőbe belelokkoljuk magát a töltőkábelt, így nem lehet onnan elvinni, viszont amikor oda parkolunk, akkor abban a pillanatban már nem kell a csomagtartóból bajlódni a kábellel, meg koszos a kábel, meg nem tudom mi. Igen, vagy hibridezik, és nem szeretjük a kábel dugdosást. A benzinkútra se viszünk magunkkal töltőcsövet,
Itt is arról van szó, hogy oda parkolunk, csak levesszük, bedugjuk, viszont látás. Kicsit úgy, mint a Tesla Superchargereknél, és egy gombot nyomunk, és minden működik azonnal. Előjáróban ennyit gondoltunk. Ami még nagyon fontos, hogy itt az elkövetkezendő néhány nap folyamán letelepítésre kerül a telephelyünkön egy ilyen rendszer. Egyébként is már vannak zöld parkolóink, tehát mi már a saját flottás gépjárműveinket egy ideje töltögetjük, de most értelemszerűen saját portékára cseréljük. Úgyhogy ha valakit ez komolyabban érdekel, esetleg valami ilyen jellegű beruházáson gondolkodik, ne adj Isten többet is letelepítene, akkor nyugodtan keressen meg minket, és itt le tudjuk demózni a hardware működés közben. Így van. Meg hát a szoftver hátterét is. Amennyiben felkeltette a termék az érdeklődéseteket, és szeretnétek projektárat kérni 1, 5, 10, 101, 305 töltőre, ne habozzatok, írjatok az info@accesspoint.hu-ra, vagy a szia@okosotthonlabor.hu-ra. Így van. Egyébként, ha már itt tartunk, akkor podcastunkból is volt már elektromos autós töltős rész, érdemes visszahallgatni, meg úgy általában is érdemes hallgatni a podcastunkat, hiszen nagyon jól kiegészíti videós tartalmunkat, és vissza. Egy hét múlva újabb tartalommal jelentkezünk, lájkoljatok, diszlájkoljatok, kommenteljetek, iratkozzatok fel, ha még nem tettétek meg. Köszönjük szépen a figyelmeteket, sziasztok! Sziasztok!